Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy lány, akit Jászminnak hívtak. És volt két barátnője, és egy húga, akit Taylornak hívtak. Anyukájuk pedig meghalt, és ezért minden megváltozott. Jászminból egy népszerű lány volt. Népszerű lány lett. Taylor meg már óvodába járt, nem bölcsődébe. És így kezdődött el minden. És az édesanyjuk egyszer eltűnt. És így változott meg minden. Így nézett ki anyjuk, aki most a föld alatt fekszik. Most kivételesen nem Taylor ébresztett fel engem. Megnézem, hogy mi baja van, hogy nem engem ébresztett fel. És ilyen a szoba. Hugi, ébresztő, Taylor, ébresztő, el fogunk késni az oviból, és hogyha el fogunk késni az oviból, akkor egy óriásit fogunk kapni. Gyerünk már, kifele az ágyból. Oké, megyek már. Csak várd meg, amíg... igazából várd meg, amíg beágyazom, okés? Okés, de akkor siess, nehogy lekéssük a buszt, ami most mindjárt indul. Jó van már, megyek. Megyek. Kicsi, megyek, szia! Oké. Maximum 5 percet kapsz, hogy beágyazzál. 5 percet? Simán megcsinálom. 5 perc alatt nem. 5 perc alatt biztos, hogy nem tud. Most már csak 4 perce van. Szóval jobb, hogy a siet. Jaj. Jó, addig én pedig megkeresem a könyvemet. Itt van. Ebben. Ki is veszem. Nos, akkor ki is vettem. Tök jó. Nos, akkor olvassuk. Okosan belőlök. Vagy nem is. Majd ott az ágyam. Oké. Akkor olvassunk. Így már ki te. A könyv. Úgy. Egy jó kis könyvolvasás után. Jaj, ez nagyon szupi könyv volt. Most nem rakom inkább vissza, hanem csak ide bedobom. Megnézem már Taylort, hogy hol tart. Mert már letelt 5 perc.
Taylor, kész vagy már? Taylor, kész vagy már? Ahó. Mi? Ja, igen, már készen vagyok, már rég készen vagyok. Igen, már kész vagyok. Akkor, gyere, menjünk, Joksi. A telomot elrakom. Kell. Na, összeszkoltam magamba. Na, gyerünk már, indulás. Suliba, mert én mindjárt elkések. Én pedig az oviból kések. Na, menjünk akkor. Menjünk. Menjünk, gyere. Hé, várjál meg! Nem tudok egyet menni az oviba. Az ovi és a suli után. Oh, ouch. De jó csend van itt. Mindegy, fáradt vagyok. Megy. Kötélőmet oda be. Ágyosan. Kész. Jaj, azt hittem már, hogy az meg ott mi a kanapén? Megnézem felülről. Nem tudom, mi ez. Nézzük még tovább. Mindegy, feladom. Nem tudom, mi a fene ez, de tuti biztos, hogy nem egy varázsadó. Segít! Na. Érzem, hogy a vízes, hogy a virágok susognak. És hogy királynő hív engem. Mindent hallok, ami a növényekhez kapcsolatos. Az fájt. Ez nagyon fájt. Mindegy. De ez fura volt. Na, mindegy is. Fekszem kell aludni. Ezt a könyvet elveszem. És így kezdődött el az egész tündéres mese. Palotashadél 11 videó versenyére, ha tetszett, lájkoljatok, vagy iratkozzatok fel. Addig is. Sziasztok! Sziasztok!